Az egész ország teljesen tönkre van téve. Nekem ez szégyen, ami van abban az országban, szégyen, amit csinálnak, szégyen az egész vagy. Büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok, büszke voltam arra, hogy magyar vagyok, amíg otthon voltak, munkaista érzelmeim voltak. Mit lehet hallani? Amerika magas síkról röhög az egészen, amit csinál Magyarország. Európai Unió röhög az egész országon. Akik ott vannak Magyarországon, azok meg nyavajognak. Mit nyavajogtok? Megpróbáltok csinálni egy forradalmat? Hát ezzel is egész Magyarországon kiröhögtettek. Politikai megtalál. 56-ban nekik tökösebbek voltak az emberek, így most. Egy rohadt forradalmat nem tudok megcsinálni. És mit csináltak? Kivonultak a huligánok az utcára, meg a kopal, kivonultak Kossuth térre, azt megcsináltak az Andalé, mit csináltak a Magyar tévénél, miért mentek ki, franisták, kik voltak ki? Franisták, kik voltak az újpesti szurkolók, kik voltak ki? Csak ezek az idióta huligánok, ők mentek ki gangstereket, meg kiment ki, aki szórakoznak, mert az egész egy nagy huligán volt. Miért nem vettétek komolyan? Komolyan kellett volna venni? Ellopjuk a tankot megint ki, mint 56-ban. Gyerekek, ne szórakozunk már, amit forradalmat akarok, csak fegyvert fogom. És különben is egész Magyarországon múltjából él. Mindenki mondja, hogy de kemények voltunk, élnek, de nagy Magyarország, meg is nyomunk. Nem vagyunk jobbra. Jobban leszünk az NSZT, ott a Fidesz. Ez mindegyiket választott. A Gyurcsány ez nem mondta, elbasszuk! Nem csináltak semmit 4 évig! Azóta nem csináltak semmit. Kinek szétudta az országot, mindenki megépített a saját palotáját, és Magyarország végül is a béka seggi alatt van, illetve még alatt. Még annál is alatt. Ja, és hozzáteszem csak egy megjegyzés. Magyarország, de a környező országok, Magyarország ilyen, akik mondjuk olyan is Európai Unió, Magyarország lehúzhatja magát a részén, mert a környező országok, akiket mi fikáztunk eddig, ugyan tudnak mellett. Ja. Majd akkor fog nagyot röhögni, amikor a magyarok mennek külföldre, azokban az országokban, akiket eddig lefikáztunk, vagy lefikáztatok, abban az országban fog tudni munkát kérni, és téged majd elküldök Twitch-en, és azt mondom, hogy magyar vagy nem minden adásban. Ja, csak hozzáteszem, Mexikóban, a külföldi országban magyar egyelő cigány. Gratulálok az országnak.